Ez pedig a Kronos bárpincél. Ebből a személyzeti kantinban tévénézésre, egy ital elfogyasztására van lehetőség a személyzetnek. Tartunk néhány kabinba is, ahol nemzetiségek sokasága keveredik. Ez például egy török kabin. Magyarokkal is találkoztam ezen a hajón, akik zenészek és 6 hónapos szerződést írtak alá. Ők ketten laknak ebbe a kabinba. Aránylag jó körülmények között. Még vécéig és fülkeik is. A Vojtolgyári Pisti. Nem akarom vulgárisan kifejezni. Itt szenvedek. Nem akarom vulgárisan kifejezni az érzéseimet. Ez jöhet a kurva szarunkat. Ez a 2x2 négyzetméteres hely, a lakóhely, 2 ágyal, egy kis szekrényel. Méteres kabin. Ez a 2 ágyuk. Van egy kis zuhanyzó. 2 ágyal. És egy zuhanyzó van. Zuhanyzó van? A zuhanyzóba szállítja a munkat. Most pedig egy angol filmet szeretnék bemutatni. Charlie a neve. Introduce yourself. My name's Charles. I'm a waiter. Where are you from? You stay here. I've been here 3 months already, until my 10th summer. And when did you arrive? November 26th. You want to stay here? Another 3 or 4 months and more. And could you tell me about the circumstances of this ride and how Exactly what's going Charlie arról beszél, hogy 12-14 órát is dolgozik naponta. Nehéz munka. Csak néhány hónapig akar a hajón maradni. How do you get the wages, the salary? Salary, we don't get salary. Not much What? money. Then how can make money? Well, we only make money with tips from the passengers, really. For the passengers. And this depends how many passengers you have. A személyzet napozásra csak a hajó órában található néhány négyzetméternyi területet vehet igénybe. Akik a hajó mélyében laknak, napfényt csak ilyenkor láthatnak, ugyanis kabincelláikon nincs ablak. Lassan már 6 hónapja vagyok a hajón, utam vége felé közeledem. Philadelphiából térek majd haza, New York, Zürich átszállással. Utolsó állomáson közeledik Philadelphia. A város távoli képe bontakozik ki előttem. Magasba törő tornyaival kissé hasonlít New Yorkra. Miközben a Meridian lassan elúszik a híd alatt, arra gondolok, hogy ez a 6 hónap élményeivel, gyötrődésével milyen mélyen ivódott belém, és majd egyszer visszagondolva erre az időszakra, melyek azok a képek, melyek ismét megvilágosodnak előttem az emlékezés fátyolán keresztül. Búcsúzom Philadelphia, búcsúzom Amerika.